Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. A mai napon ellátogattam ide a Merenyei víztározóra azért, hogy az itt élő nagytestű pontyokból metód technikával fogjak egy pár darabot. Kétfajta ízvilágú etetőanyagot hoztam magammal, és nem csak ízvilágban, hanem beltartalomban is teljesen más mind a kettő. Az egyik az egy halasabb jellegű, ez a Monkey, ugye ő az egyik kedvenc etetőanyagom, egy halas fűszeres, édes fűszeres ízvilága van. A másik pedig a Hot Mango, az egy szénhidrátos etetőanyag, és azért döntöttem emellett is, mert ezen a vízen nagyon jól működnek a szénhidrátos bolydiaink, úgyhogy kíváncsi leszek arra, hogy metód kosárban mit mutat majd az etetőanyag a Monkey mellett. Mind a kettőt azonos ízű pellettel fogom dúsítani, a Hot Mangót egy mango ízű pellettel, a Monkeyt pedig Monkey ízű pellettel, ugyanis ez a tapasztalatom, hogy ezeket az apró, kemény szemcséket nagyon szeretik a kisebb és a nagyobb testű pontyok is egyaránt. Amíg az etetőanyagok megszívják magukat, addig én elkezdek bepakolni a csónakba, ugyanis mára egy igazán érdekes pecát terveztem, vízből állva fogok horgászni. Igaz, hogy pontyra nem horgáztam még ezen a tavon, viszont harcsára már igen, és mikor legutoljára harcsáztam ott azon a hátsó öböl részen, akkor rengeteg pontyot láttam ott, bízom benne, hogy most is ott lesznek, hiszen egy tavaszias időjárás van, felmelegedő víz, és hátul egész picike, ilyen méter 20 körüli vízmélység található, úgyhogy én azt gondolom, hogy minden adott lesz ma egy igazán jó pecához, de már pakolok is, hogy minél hamarabb vízbe legyenek a botok. A száraz pelletet most adagolom az etetőanyaghoz, körülbelül ennyit, nem kell több. Ennek csak az a lényege, hogy viszonylag gyorsabban oldódik így ki az etetőanyag a száraz szemek miatt. Egyrészt, másrészt pedig igaz, hogy nem kiakasztott pipszel fogok horgászni, hanem csak szemre dobok, de hogyha valahol kapást tesz, akkor nagyjából ugyanoda. És hogyha előzőleg már beleszívott egy ilyen kupacba a hal, amiben voltak ezek a pelletszemek, akkor azt gondolom, hogy ez ízleni fog neki az etetőanyag is, de így még inkább ezek miatt a kis ropogtatni való falatok miatt. A jobb akadás miatt elhelyeztem egy kis olmot a horogelőkémen, illetve nem csak a jobb akadás miatt, hanem mert az egyik szereléken pop-up csalit is fogok alkalmazni, ami föl fog lebegni ilyen magasságra. De itt viszonylag iszapos a talaj, ezért azt gondolom, hogy jól fog működni a lebegő csali is. Erre megy is föl mindjárt egy 12-es pop-up. Nagyon hasonló színű, mint az etetőanyag. Egyébként ez is édes, ez melonízesítésű. Ez a szénhidrátos etetőanyag, ez nagyon könnyen kioldódik, jól is tapad, és könnyen is oldódik. Nagyon szeretem használni metódban. Nyugodtan nyomjuk meg erősen. Csali már ki is kandikál, ez itt tökéletes lesz. Ezt megfújom mangós sprével. Ez a spray itt a vízen is jól látszódik, ilyen pirosas színt áraszt magából. Legtöbb halat
Ezt ott középtájon láttam, hogy jöttem el a csónakkal, folyamatosan mentek el előlünk. Brutális egyébként, hogy mi mennyiségű hal van itt, úgyhogy viszonylag korai kapásra számítok. A becsobbanás előtt ráfogtam a klipszre, pontosan azért, hogy úgy érkeztessem a kosarat, illetve ráfogtam a zsinórra, mint hogyha klipszelnék, pontosan azért, hogy úgy érkeztessem a kosarat, hogy ne így csapódjon a vízbe, hanem kicsit így az aljával. Középső botomra egy médium lárvát rakok, mangó ízesítésben, ezt is ugye a mangós etetőanyaghoz. Hát ez egy nagyon feltűnő színű csali, viszont ugye ez a horgot nem emeli föl, ez a méretű horog ez feküdni fog, és ez csak fölötte kelleti magát. Érdekes formájának köszönhetően igazán nagy pontyokat is fogtunk már vele. Például Endre, aki most készíti nektek ezt a filmet, ő már egy 25 kg feletti pontyot is. Úgyhogy ez egy nagyon jó csali. Töltés az teljesen ugyanaz, egy kis kaja az aljára, jön egy következő réteg, picike ólom, hogy ne ráncsa ki a csalit, azt is beletöltöm a kosárba, aztán jó nagy adag kaja, minél jobban érezzék ezt a csípős mangós illatot, vagy ízt a vízben, mert ugye a vízben nem illatokat, hanem ízeket éreznek a halak, kioldódásokat, és mehet is be, de előtte ez is kap egy kis fluoszprét. A mánk is etetőanyag pedig egy BCN-es lárvát kap. Első körbe. ...11 óra 47 perc van, és közben pont kapásom van. Azt akartam elmondani, hogy egy délutáni pecára érkeztem tulajdonképpen. 4 órával vagyunk 12 óra előtt, de úgy látszik, hogy ez a hal még délelőtti lesz. És elég szépen rugdos. Mindjárt elsőre egy jó pontyot sikerült akasztani. Ez a vízbeállós horgászat azért egy napon keresztül itt az iszapba lépkedni jobbra-balra nem olyan egyszerű, úgyhogy úgy döntöttem, hogy körülbelül egy ilyen jó délutánnyit fogok pecázni. Azt gondolom, hogy bár nem horgáztam még itt soha, de ezen a részen szerintem így is sikerül fognom jó néhány termetesebb pontyot, és hát ez a kapás is ezt bizonyítja. Egyébként érdekesség, hogy ez a levegőcsalit húzta el ez a ponty. 12 mm-es pop-up csalit. Ezt elhiszitek? Mondjuk én el. Megpróbálom minél hamarabb kifárasztani ezt a halat, és közben Endrét megkérem, hogy fárassza ezt a pontyot, hogy ne menjen be sehova. Az első halat azt sikerült már megszákolnom, elraktam egy úszómérlegelőbe, és most mindjárt itt van a másik is. Szép hosszúkás töves. Megvan. Szakadás ez tökéletes, jól összeállított végszereléknek köszönhetően. BCN lárva és a mánki etetőanyag. Az első meg ugye a lebegőcsali volt, a mangó etetőanyaggal. Első hal, pocakos tükrös. Hú, de szép hosszúkás, nem véletlen volt ilyen erős. Endre is fárasztotta egy ideig, meg még nekem is kellett. Nagyon szép töves. Mánkiból ez az egy peca volt benne. Majd váltogatni fogom, hogy egyszer az egyik etetőanyagból lesz benne 2 bot, egyszer pedig a másikból. Aztán majd meglátjuk, hogy a helyen múlik inkább, vagy az etetőanyagon. Egyenlőre mind a kettőre volt kapás, úgyhogy mind a kettő jól működik, ahogy gondoltam is. A tó középső részét horgászom,
Egyrészt azért, mert ahogy jöttem el csónakkal, ott láttam a halakat, másrészt pedig azért, mert onnan, hogyha megakasztok egy pontyot, az biztosan nem fog beszaladni a nádba. Valószínűleg a nád mellett is rengeteg van, de mivel ilyen gyorsan jött 2 hal innen középről, ezért ezen a taktikán egyenlőre nem változtatok. Ismét a Mán kitalált gazdára. Na, megint a 2 szélső bot. Hát Endre, megint segítened kell párasztani. Háromból 3. Az egyetlen egy bent maradt botomra ez a hosszúkás spanyol pikkelyes jelentkezett. Na, tehát egy újabb dupla kapás. Egyik hal ott van a úszómérlegelőben, a másik pedig a horgon. Volt már ma dupla kapásom többször, sőt, kizárólag dupla kapásom volt. Most viszont egy tripla kapásom van, mert egy hal már kinn van, a másikat most merítem, és a harmadik pedig ott húzza a harmadik botot. Ezt a halat gyorsan megszabadítom a horokkal, és vissza is engedem. És megyünk a harmadikért. Utól kell érni, de megvan. Na nézzük az elsőt, az volt a legnagyobb. Mekkora peca! Folyamatos dupla-tripla kapások. A vízben álló peca, az hihetetlen élvezetes. Legutoljára a Monkey etetőanyagba egy BCNS Dark Raftert raktam bele. Ugye ez ilyen szép barnás színezetű, nehezen észrevehető a fenéken. Nagyobb halakat szoktam ezzel általában becsapni, ahol a színes csalikat nem eszik meg. Kíváncsi voltam, hogy itt milyen gyorsan találják meg, de hát pont ugyanolyan gyorsan, mint hogy a színes csalikat. Úgyhogy itt az etetőanyag aromája az, ami igazából oda vonzza őket, és folyamatosan esznek ebbe a jó kis időbe. Ránk fúj a szél, azzal is szerencsém van, mert ez is ide tolja a halakat, és meghozza az étvágyukat is, hát az látszik is folyamatosan ennyi kapás. A Monkey etetőanyagot azt nem fújom semmilyen sprével, nagyon szeretem az aromáját, és ami a lényeg, nem csak én szeretem, hanem a halak is.
Ezt ritkábban szoktam általában külön még aromázni, ez így jó, ahogy van. Horoghegyre folyamatosan odafigyelek, hogy hegyes legyen, ezt minden alkalommal elmondom. Érdekesség, hogy ez a csali, ez ugye narancssárga és citromsárga alapvetően, ez a mangó, de már annyiszor lefújtam a mangós szprével, ami piros színű, hogy már csak épp, hogy egy pici csíkba világos citromsárga megfogja a szpré. Már legalább 4 halat sikerült fognom ezzel az egy csalival. Ennek se az igazi a hegye. Tökéletes. Most 2-be rakok mánkit. Ugye ez a lebegő csali, ez is tökéletesen működik. Sokan félnek a pop-upok használatától, de nagyon jól tud működni. Sok helyen imádják a halak, hogy lebeg a csali. Itt is a nádról szeregetnek le kaját maguknak, tehát nem annyira feltűnő nekik, hogy fel van lebegve. A legutoljára bedobott bot talált leghamarabb gazdára. Elég jó halat sikerült akasztani. Jól elindult. Csak a szokásos, mondhatnám. Egyik hal itt van kint, aminek először kiakasztom a szájából a horgot, hogy nehogy valami baj essen. És utána megyek azért. Merítőt összerakjuk. És azóta húzza. Brutális ez a peca. Én imádom vízből állva fárasztani a halakat. Aki teheti, ezt próbálja ki, mert hatalmas élmény. Ráadásul, amikor ilyen sok jön egymás után, akkor meg pláne. Ide nézzetek, milyen csodaszép töves sikerült most is fognom. Gyönyörű színe van ennek a tükrösnek. A mai napon is nem véletlenül működnek ilyen jól a csaliaink, hiszen a 2025-ös évtől megújult a beltartalmuk, sokkal magasabb fehérjetartalmúak lettek, köszönhetően ezek a minőségi alapanyagoknak, mint például az egalbumin, a laktalbumin, meg a kazein. Ezeknek köszönhető az is, hogy ilyen rugalmas állaguk van, könnyedén összenyomhatóak, mégse repednek el, és ezt az állagot több éven keresztül megőrzik. Ezek a csalik teljesen háttérszagmentesek, ha megszagoljátok, akkor csak a finom minőségi aromák illatát érezhetitek, és a halak is ugyanígy vannak ezzel.
Ezen a boton egy dévérkeszeg jelentkezett. Az első keszegféle ma, viszont ezen is kapás van. Na, hát még a második botot se tudom bedobni, és azt már eltekerte egy ponty. De szépen húzza. Ezt a szájába dobtam. A felszerelésem egy 5500-as méretű Shimano orsó, amely 30-as főzsinórral van feltöltve, és előtte van egy felvastagodó előtét, hogyha itt hozzáérnek agylókhoz, az alján nádtorzsákhoz, akkor ne szakadjon el véletlenül se. A bot pedig egy 420 cm hosszúságú, extra heavy karakterisztikájú féderbot. És ugye, amint látjátok, 3 pecával horgászom, vagyis hát horgásznék, mert kb. Sosincs benn, vagy legalábbis csak nagyon ritkán volt benne 3-3 bot. Mert itt a merenyei víztározón itt engedélyezett a 3 bot használata. Úgy döntöttem, hogy abba hagyom a horgászatot, mert sikerült a naphalát megfognom a gyönyörű töves személyében. Mindössze kicsit több mint 4 órát horgáztam, 15 óra 58 perc van, és azt gondolom, hogy egy ilyen 100 hektáros tóból 4 óra alatt dupla és tripla kapásokat elérni, hát ez egy fantasztikus eredmény, úgyhogy nagyon boldog vagyok, és most pedig szeretném megmutatni ezt a csodálatos halat. Ezt nézzétek, mekkora töves! Wow. És ráadásul lebegőcsalival fogtam, egy 12-es pop-up boilival, úgyhogy sokan félnek a lebegőcsaliktól, hát ebből is látszik, hogy a nagy halak is megeszik. Köszönöm szépen, hogy a mai napon is velem tartottatok. Sziasztok!